Újra Wolfram vagyok, és ez itt a JTKV-esem. A most mai videóban Hogwarts Legacy folytatását onnan kezdjük, hogy megcsináltuk a mellékküldetéseket az előző adásba, és visszatért a professzor, akitől kaptuk a levelet, hogy haladéktalanul keressük fel, mert hogy a nyomozásaival nem járt sikerrel. És ha jól emlékszem, a küldetés címe az, hogy a térképcsarnok. Tehát gondolom az lesz, hogy visszamegyünk oda, ahova el kell vinni a könyvet. Visszamegyünk oda, ahova el kell vinni a könyvet, és a festménytől végre többet megtudunk arról, hogy mi is zajlik itt. Azt tudjuk, hogy az ősmágia jeleit érzékeljük, és hogy valószínűleg a kobold, Szevasz Dr. Stone, valószínűleg a kobold az ősmágia használatával akar csinálni valamit, hogy átvegye a varázsló világ feltudulal. Na, Gallik... Na, Hagyma professzor szeretne tanítani nekünk valamit, úgyhogy a főküldetés után meglátogatjuk Hagyma professzort is. A Wingardium Leviosa-val gondolom a világítását. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Eldridge Diggory's portrait in the common room told me about his great niece, Helen. His great niece? Yes, she used to be an Auror. Well, she took me to Azkaban to meet Anne Thisbe. You went to Azkaban? Quite an experience. But you see, Anne knew Richard Jackdaw before he died, so I had to find his ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Na, a könyvet is el kell vinni. Hát, azt raktam össze, ami a legnagyobb páncélt adja. Amúgy szerintem is nagyon ocsmány. Protego! The room is called the Map Chamber, by the way. De most már lehet, hogy van jobb is, azt megnézem, jó, hogy mondod. Nem az eszköztár kell, hanem a felszerelés. Kesztyűből még nincs jobb. Szerinted melyik szemüveg a jobb? Most már amúgy az iskolai ruhám is jobb, mint ez az epic ruha. Jó lesz. Ez így szerintem egész jó. Egyedül a sár kéne sárkába mondjuk. Professor Rackham,
I look forward to meeting him. How did this jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole Ja, a sapkának jobb lenne egy ilyen boszorkány sapka. Biztos találni fogok előbb-utóbb egyet. A pálca markolatból kaptam jobbat. Ez, így. Oh, Peeves. Úgy se látszik a pálca markolat, miközben varázsolok. Na, menjünk a térképcsarnokba a Fig professzorral. To think it was beneath us all this time. Akkor elég vaktanárok vannak most a Oxfordba. Dumbledore majdnem mindenről is tud. Később. This looks promising. Na, ide kell a könyv. Tetszik nekem ez a víz. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. Ja, ez egy térkép, nem And is csak of víz. course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Itt lennél, hogy lásd, ezt kinek beszélsz? Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Mivel? Gondolom este fogsz legencezni. I do recall seeing the memory, but I don't remember all of the details. My friend Charles and I spoke of the portkey and of trials we'd created for one who could see traces of ancient magic. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience,
The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Akkor Fig professzor segít megtalálni a próba helyszínét, de csak mi tudjuk teljesíteni a próbát, mert csak mi látjuk az ősmági I know nyomait. that tower. It's not far. You may have seen it yourself. I don't think I have. Nem hiszem. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Fogadjunk, hogy az lesz az első, hogy találkozunk Sebastiannal, és lehetőséget kapok rá, hogy elmondjam. És itt erre alul mi van? It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. Madame Kokova But is first, adott I will need you to megbízást. complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Érdemes lesz megcsinálni ezeket a küldetéseket, mivel varázslatokat tölt fel. Úgyhogy akkor most a két varázslatért lévő küldetést megcsináljuk. Dulancs ki a léggömböket a Roxmorthi állomás felett. Szerezze be, majd használjon egy mérges csápfüvet. Szerezzen be, majd használjon egy mandragórát. Na, akkor Madame Kogavát megnézzük. Nem tudom, hogy hogy van pénzem, de keresni fogunk egy növényárust, szerintem az van Roxmorthba. Na, szerintem az van Roxmorthba. Így majd mikor a Roxmorthi állomás fölött lyukasszuk ki a léggömböket, akkor bemegyünk és megnézzük, hogy tudok egy gyógyfüvet venni. De menjünk léggömböket lyukaszgatni. Nem, szerintem a Quidditch pálya az amúgy erre van. És akkor hogyan kell ezeket kilyukaszgatni? Seplővel neki kell repülni?
ilyen pontosan. Vágom. Így. Csak ott az 5. És akkor irány Proxmod. Ott vagyunk. Egy. Akkor lassítsunk. A 4. Mondjuk azt nem értem, hogy ahhoz, hogy a professzor képességet tanítson, miért szükséges lufikat lyukazgatni. Nem tudtak ide mit kitalálni. Vagy nem tudom. Ott az utolsó megvan. Brilliant. Pleased to see Aaron has his belong. See if there's something you need. Na itt van gyógynövénykereskedő. Azt mondták, hogy ivét mandragórát kell használni több ellenfelen, meg mérges csápfűt. Eladok minden cuccot, ami nincs rajtam. I shall hope to do business with you again. És akkor a mandragórát azt egyszer megveszem. Thank you for your patronage. Mérges csápfűre ugyan nincs pénzem. That's been a pleasure. I know a Merlin trial when I see one. Igen, itt van egy Merlin próba. Az nem lenne rossz, hogy több dolgot el tudjuk tárolni. És akkor ez megint ilyen... aktiválni kell ezeket a füstöket. Egy üst, 2 üst, és valahol kell legyen egy harmadiknak. És itt a harmadik, ezt kell utoljára aktiválni. Expelliarmus! Nem. Confringo!
so tricky after all, Merlin. Így a konflingóval már egyszerűbb lesz, mint a másik képességgel. Ennyi, meg volt a harmadik próba. Revelio. Na, meg akarom nézni, hogy a küldetés amúgy. Madame Kogava Glacius varázslatot tanítja meg. Mérges csápfű, igen, azt kell. 600-ba kerül. De a mérges csápfüvet talán találhatok a gyógynövénytan laborjába. A legegyszerűbb, ha nem seprűzök, hanem gyors utazok vissza. És ide kell jöjjek. Ide tudok gyors utazni. How did you get on with those tasks? Itt is vagyok. Madame Kagawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I Yeah. trust you became more familiar with your broom through the process? Igen. Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius, pay attention to your wand work. Na, a Glacius ezek szerint egy jégvarázslat lesz. Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office. Most a Glacius az... Hol van? Egy ilyen jégjelet, ez lesz az. Ugyanilyen típusú, mint a Wingardium Leviosa. Berakjuk egy az Archeo erejére. Glacius, there you go. Catching them quickly. Megbénítja az ellenfelet, ahogy én látom. Glacius! I think it's a bit lesson, but you can be Expelliarmus as long as you like. Kinesthesia is a powerful learning tool. Miatt írok, miszerint megszünteti a Quidditch-et. Mint tudja, a legnagyobb álmom egy profi Quidditch csapatba való csatlakozás, és úgy vélem, hogy esélyeim most elszálltak, vagy legalábbis jelentősen csökkentek. Weasley professzor ragaszkodik ahhoz, hogy az igazgatónak kell engedelmeskednünk, és arra bíztatott, hogy gyakoroljunk egyedül. Kitaláltam magamnak néhány kihívás jelentő próbát, de ez egyáltalán nem ugyanaz, mint pályán gyakorolni. Semmi sem ugyanaz. Kérhetném, hogy beszéljen az igazgatóval vagy Weasley professzorral? Egész életemben nyomorúságos leszek, ha nem tudok az év folyamán rendesen quidditchezni. Köszönöm, professzor, Imelda Reyes. Ezek szerint Imeldának a legnagyobb álma, hogy a Quidditch csapattagja legyen. Kicsit elkezdtem sajnálni, bár ő az a tipikus maldekáros, hogy lenézi a többieket. Bár mondjuk a végén el kellett mondani, hogy nem vagyunk olyan rosszak, mint amire számított.
le kéne menni az üvegházakba. Mert ott találhatok ilyen mérgező növényt, talán, és hogyha van, akkor azt leszedem. Nem, az üvegházak maga erre volt. Csak haladtan terem részik bent. Nem ez a tanterem kell. Nem is ez. Ez kellene. De úgy látom, nem tudok ilyet leszedni. Mindegy, beszélek Gallik professzorral. Professor, what made you want to teach herbology? Lovely of you to ask. I've always had an affinity for greenery, so this situation is a bit of a dream come true. After graduation, I was thrilled to be asked to step in for my old herbology professor. He'd had a slight accident, you see. Oh dear. A shame for him, but it worked out well for you. Well, he never really cared for plants, and they could sense it. You'd be surprised how perceptive a plant can be. At any rate, the trouble began one day when he cut into a wicken tree. Unfortunately for him, its leaves were hiding a bowtruckle. You may recall the marvellous creatures that resemble a twig. The little beast gouged the professor's eyes quite fiercely, but terrifying, I'd imagine. Likely for the professor, too. And that's when you took over as the herbology professor? Well, not quite. After 3 weeks at St. Mungo's, my predecessor regained a tiny bit of his eyesight. He insisted on returning to the greenhouse. Within a week, he claims by accident, kicked a Chinese chomping cabbage, so it was back to St. Mungo's for him. Fair bit of bad luck there, I'd say. Well, I felt awful for him, but I dare say I felt a bit more sympathy for the cabbage. Upon his discharge from the hospital, his indifference to plants had turned to utter disdain. He lost what little patience he had left with a particularly temperamental venomous tentacula and, well, his resulting leave of absence continues to this day. Sajnálom az egykori professzor, de az elmondása szerint örülök, hogy a I'm dolgok glad így everything worked out alakultak. as it did and that you're the herbology professor now. Very kind of you to say. I do love these gardens and helping my students grow. Lovely speaking with you. Have a wonderful day. Oh, and remember, be kind to your Wigan trees. Bár az kicsit furcsán hangzatott, hogy azt mondtam, hogy örülök egy professzor balesetének, de ez most mellékes. What is the reason for these additional assignments, Professor? They're meant to help you hone your magical skills outside of the classroom, thus preparing you to learn a new charm, Wingardium Leviosa. Before we plant the seed, we must till the soil. When you're finished with them, come and see me and we'll work on the charm together. I look forward to it. Viszont Pekkünkre nem vihetjük el ezt a növényt. Nem baj, azért még körülnézek, hát ha van valahol dokiba.
Jó, azt hittem, hogy egy szörny oda bent. Sajnálom, Bládika, hogy kifosztalak. Olyan szomorúan tudsz nézni ilyenkor, de... De sajnos kell ez az 500 arany. Ne haragudj miatta. Na, akkor meg tudjuk venni ezt a növényt is. Off on another adventure, are we? Úgyhogy akkor visszatérek Hogwartsba. Megveszem a növényt, és utána megyek a professzorral találkozni. Nem a bájítóboltba kell menni, hanem ide. És akkor utána megyek a professzorral találkozni. Mert hogyha véletlenül lenne harc vagy csata, akkor meg tudom csinálni a próbát. Told that last Clement. Oh, it's you! What a pleasant surprise. Jó, csak nála nem épp ilyen növények vannak. No one can say I don't keep a stacked shelf. Revelio. Ide jöttünk, mert legalább a Revelióval megtaláltuk a következő levél helyét. Viszont akkor bejövünk ide a bájítartanhoz. Thank you again for delivering those potions to Madame Lawing. Saved me a lot of time and trouble. De nála sincsenek ilyesmi növények. I hope to see you again. Úgyhogy akkor a Hogwartsi állomásra kell átmenjünk. Világtérkép. Meg felső Rockfielden van már 3 küldetés összegyűlve, úgyhogy szerintem a Hogwartsi állomás után nem mondjátok, hogy nem fedeztem fel a Hogwartsi állomásnál. Viszont úgyis oda kell menni, úgyhogy akkor itt biztos, hogy van egy Merlin próba. Akkor átjövünk ide. És bolt csak van itt a város környékén. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Vagy nincs. See if there's something you need. Itt van. Thank you for your patronage. Na, és ez a kesztyű jobb is, That's mint been a ami van. pleasure. De ha már itt vagyok, lássuk csak ezt a próbát. I know what that means. Merlin trial. Most goblins in my family worked in the mines at one time or other.
Hát akkor ez így most nagyon jó kérdés lesz. Mindegy, egyszer aktiválom. És talán megmutatja a térkép a helyes irányt. Itt kell valamit csináljak. Aha. I believe you are ready to learn Arresto Momentum, the slowing charm. It allows you to freeze objects or people. Nem az, aki jó kell, hanem a depulzó. In midair. Depulso! Igen, a depulzó le tudja lökni. Viszont a depulzóval is el kell juttatni a követ a helyére, ami... Hol lehet a depulzónak a helye? Illetve hol lehet a kőnek a helye? Revelio! Itt. Viszont akkor ide kellene egy reparót találni. Mindegy, megpróbáljuk oda belökni a depulzóval. Reparo! Depulso! Reparo! Depulso! Rákerült a helyére, de itt valami még mindig nincs rendben. Mondom, nagyobb erővel kell ezt csinálni majd. Revelio! Jó, szerintem még itt sincs meg, ami ide kell. Na de menjünk kell a... Megnézem, hogy itt milyen állat van, amit be tudnák fogni. Tesztrálok. De még ez a része a tesztrálós része a küldetésnek még nem oldódott fel. Legokosabb az, ha seprivel oda repülök a toronyhoz. Intriguing case. És akkor B. És akkor itt meg kell várnunk a professzort. Over here. We're not alone.
We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Na, nem is baj. Well, this isn't tudjuk használni több ellenfélen a mandragórát. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. I don't see myself. Quickly now. Ja, és közben láthatatlanul kellene megközelíteni. Stay hidden and cast Petrificus Totalus. Or, I suppose we could charge right into their mist. Melyik a Petrificus Totalus? Glacius, Leviosa. Ez lenne az? Nem, ez a Capitulatus. Melyik a Petrificus Totalus? F gombot kell nyomni az ellenséghez közel érve. Run the other way with it. Na. Elsőre sikerült legyőzni egy ilyen koboldot, elméletileg sikerült több ellenfelen is az izé. Úgyhogy ha minden igaz, akkor most a küldetésekbe Garlic megbízása megvan, úgyhogy meg fogja tanítani a Wingardium Leviosa-t. Na, és a tornyok közelében kell gyakorolni a repülés, meg a torony közelébe. Szóval, ha odaértünk a toronyhoz... Orders. Directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? Revelio. I will draw blood. I know I
Let's get this over with. I won't bet. That's your best. Ooh, this shouldn't take long. I wanted a challenge. Why don't you come up here and fight me? Hát tévedtem, hogyha azt hittem, hogy ilyen egyszerűen menni fog. I will draw blood. Taste goblins, you'll There you are. You can't stop us. Not very good at this, are you? Not quite. Kill spell plant. City. Not quite. You only have Ranrock to blame. Na, sikerült újabb kabarcsapatot kiiktatni. És amúgy ez sem volt egyszerű. Looks like we found the entrance. Lootolok, meg kevés az alanyom. It's locked. Na, futassuk át a tornyot. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't De learn milyen it soon enough, we lesz can azért work on egy it back pár at the lábat. Revelio. I wonder who this is. Itt van is egy. With robes like that, it could be anyone. Ilyen köpennyel bárki lehet. Szerintem ez Merlin. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Welcome to San Bakar's Tower. Lakán üdvözölt. Hármas szintű zár. Nem tudom, hogy zárakat tudok-e nyitni, de emlékeim szerint adottságpontokat tudok kitenni. Pirnító megidézi egy ranggyűrűt. Célpontjának közelében lévő ellenségeket is lebegteted. Na, a Confringóhoz jó lehet ez. Na, a depózó is jó lehet.
Sötét varázslatok azok annyira még nem számítanak nekünk. Inkább olyasmi kéne, ami bármint csak egy csomó adottságot ki tudok rakni. Akkor a lopakodásnak a nagyobb részét kiraktuk. Maxima főzet növeli a támadások sebzését, megtöri az ellenfelek pajzsát. Mandlagóra a cselekvőkép RND megnő. Oké, a láthatatlanná tévő főzet hosszabb ideig tart. Na akkor kirakjuk a 2 káposztát. Na az Edus főzet sebezhetetlenné tesz. És akkor erősítsük a varázslatokat. Főleg azokat, amiket tudunk használni. És ezzel minden adottságpontunkat elköltöttük. De most már sokkal erősebb az összes varázslatunk. És akkor most kell beszélni a portréval a próban. Hello, Professor. Did you say Sam Bakar's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. Ne felejts el, amit lát. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. A reservoir of ancient magic, downstairs, near the entry. Csipta mágia kocban. This looks intriguing. Nem felejthetjük el az itt látottakat, itt az első próbahelye. I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. Eddig semmi furcsát nem látok. Nincs itt semmi, amit ki tudnák lőni. De viszont van itt lefele út. Itt tudom megvizsgálni az ősi mágia nyomát. Impressive. That must have done something.
Best have a look around. És ez kinyitotta a hidat. De jó lépcső. És akkor itt valószínűleg csatázni kell ezekkel a lovagokkal. Öt ilyen nagy erejű lovag lesz, a ládát mindenképp kinyitom. Lila flak. Na, ez mondjuk passzolna a lila sárga. Azt mindjárt meg is nézem. Pontosan. Mondjuk úgy nézek ki ebbe a ruhában, mint egy rossz strici, de mondjuk játékban annyira nem látszik. More traces of ancient magic. Something must be different. Igen, megváltozott, nyílt egy kapu. De ezeknél nem kellett megküzdeni az őrzőkkel. Talán majd itt. Amúgy van egy olyan érzésem, hogy ezzel a dobálóról van tönkre. At least I know what to expect this time. Szerencsére olyan távolról nem fogja el a baltáját. Egyelőre hílelődjünk vissza. Addig nem lenne jó tovább menni, amíg... Jó van, azt hittem a depulzóval ki tudom lőni ezeket a helyeket. These look familiar. Azt látom, hogy azzal kell húzkálni magam. Tehát itt kelleni fog az invító, az akio mágia. Itt lent nem van semmi. Úgyhogy akkor csak azt tudom tenni, hogy belakjuk az akiót. És belakjuk ezt, egyelőre ez így jó moveset lesz. Legközelebb akkor arra fogunk menni, a képességpontot kapunk. Nem rossz gond, Was it Accio I used before? Van valami, de addig nem akarok oda menni.
amíg oda túloldalra át nem jutok. That platform looks like it ought to get me where I need to go. Csak nem nagyon látok ott olyat, amúgy. Confringo! Accio! Cabalso! Presume I'm looking for traces of ancient magic. Elszóltam. I presume I'm looking for traces of ancient magic. Mindegy, akkor azzal az egy chesttel nem foglalkozok, csak nem ér annyit. Akkor viszont takiózzuk ide a platformot. Accio! I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Majd oda. És akkor itt a következő kapu. De basszus, most megnyílt a túloldal is. Ne! De amúgy rájöttem, hogy miért csinálja ezt, hogy visszafordul. Mert a mágia ráfókuszálódik az adott vacakra. Accio! What did that burst of magic do? Perhaps I should examine it from both sides of the archway. The room changes when I move in and out of the archway. Revelio. Accio. Nem azt hiszem. More statues.
sajnos kicsi a helyem csapdából. Confringo! Kellene ősmágiát feltekkelni. More statues. Confringo! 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 Nem lett volna komolyabb dolog, csak... Azért talált el így a végén, mert gyorsan le akartam tudni az ősmágia használatával. Na lássuk csak a következő lépést. Erre rá kell ugorjak. Majd gondolom én. Ja, de előtte kis mező átalakítás. Ide kell húznom, mert... Mert itt van ez a pont. Nos, erre volt a továbbia is. Confringo! Accio! What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different.
Na, átjutottam. We'll never get used to these floors. Biztos, hogy nem így kellett volna, hanem a másik világba. És ebbe a kapuállásba csak azért kellett átjönni az előbb, hogy a ládákat felszedjem. Itt vannak dobálnivaló tojások. Confringo! Confringo! Jöttek a dobálók is. Bárhogy is nézzük, ez nagyon nehéz lesz. We'll never get used to these floors. Confringo! Confringo! Confringo!
Confringo! Confringo! Confringo! Nos, kacok, csak sikerült. Basszus, ez nagyon durva csata volt. De legalább feltöltődött egy sáv az izéhoz, az ősmágiához. Úgyhogy a következő csatát akár ősmágiával kezdhetem. Accio! Magam. Oda semmi értelme, nincs még meg oda se. Accio! Accio! Akkor nem tud ugrani, viszont a depózóval közelebb tudnám magam a kapuhoz, az megoldás lehetne. Nem tudom, hogy ténylegesen ez volt a megoldás. Accio! De egyenlőre ebben láttam itt a legtöbb értelmet. Shot potion, ez az. Revelio!
De gondolom itt lesz valami nagy boss fight féleség. Na, 7 főzett. Nagyon jó. Akkor tényleg valami ultimate boss fight lesz. Don't like the look of this. Confringo! Ennyi, semmi komoly nem volt ebben. Aha.
a gömb olyan képesség kellene. Na, tehát ide. Sakkadni. Confringo. Glacier. Na, sikerül. Hú, basszus. De számít nagyon a varázslatok színe. Csak egyes varázslatok hatnak a gömbön. Kellett egy fél meg, mire rájöttem, de összejött. Na, ismerjük meg a próba titkát. Another pensive. Revelio. Nincs több láda a környéken, akkor... Lássuk az újabb melengőt. Tudjunk meg többet a mágiáról. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. Az apám állapota nem javul, azt hiszem, hogy I don't think he'll ever valaha recover ki from the fogja death. heverni a bátyám halálát. It is agonizing to see those we love suffer. Szeretteink szenvedését. The drought was years ago. A The száj már pain of évekkel losing ezelőtt him is as véget deep ért for him now as elvesztése if it miatt. happened only Érzett yesterday. fájdalmat olyan mély, mint hogyha He doesn't need pretty pillars, he needs viszont peace. békére, igen. What if I could help him, Professor? Mi lenne, ha segítenék You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. szabadítani a fájdalomtól. Ez arra célzott, It hogy is meg tempting, akarja I ölni az know, apját. to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. Átalakításra gondol. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your Nem pain az to ön dolga take. elvenni a fájdalmát. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morgana, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you had accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then.
Valamire készül. Another memory. Now to find a way out of here. Na, próbát sikerrel végrehajtottuk. That must be the way back to the map. És akkor most visszatérhetünk a térképcsarnokba. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. We saw you in the Pensieve in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensieve. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensieve. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then. Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensieve. Before the witch from the last Pensieve, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensieve provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Serona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... my studies. Yes, sir. Before you go... Na, mielőtt elmennék. Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Na és ezzel teljesítettünk egy újabb küldetést. És úgy látom, hullanak a levelek, úgyhogy beköszöntött az ősz. Bár kicsit furcsa, hogy nem összejöttünk, de... Assignment's all finished. Itt az ideje, bebizonyítsátok párba, hogy kiderüljön ki lesz új. Oké. De igazából túl voltunk az utolsó fordulón. I should ask Sir... I've got spectacular
Üdv ismét csodás hírünk vannak, a seppi fejlesztés elkészült, ugorjon csak be a boltba. Remélem, hogy a lehető leghamarabb eljön hozzám és sürgős. Oké. Akkor még egy kis küldi. Vonai professzor megbízása. I would like to teach you Descendo, useful for pulling objects to the ground. A következő a Descendo mágia lesz. De még mindig nem vagyunk előrébb semmivel. Költenek kiplantozása. Revelio. Ez a konyha. Soha fogalmam sem volt, hogy kik dolgoznak a konyhán a Oxfordba, de most már tudom. Remélem legalább jól megfizetik a házi manókat. Na, lássuk csak mik a fő küldetések. Fejlett mágikus képességet, hogy hozzáférj a következő próbához. Vegyél részt állattanórán. Deríts ki, mit szeretne tőled Godwigmon. Garlic professzor első megbízása. Oké. Először elmegyünk repülést gyakorolni. Na oké, akkor kezdjük el a Madame Kogava második megbízásával. Át a világtérképre. Akkor egyszer oda kell felsepplizzek. Nagyon nem szeretem, mikor a kutya így ugott. Ott volt egy labirintus. There we go. Ez így megvan. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Lássuk csak, mit Merlin próbálja.
Revelio. Compulso. Sejtem, mi a feladatom. Kellene a Levioso varázslat. Levioso. Accio. Nem, akkor az Accio-val fogjuk csinálni. Revelio. Már nem azért, de bent van mind a négy, szóval mit kéne még tenni? Revelio. Vagy bebágoltam ezt a mellé próbát? Nem, mindegy, így a helyén van. Revelio. Valahonnan mindent töltök ki a... Levioso. Confringo. Akkor mi lenne itt a feladat, skacok? Revelio. Bevágoltam volna? Nem, itt van még egy. Viszont ezzel tudjátok, mi lesz a probléma. Revelio. Ugye ez tényleg a Wingardium Leviosa fog kelleni. Beteg tüneték közé tartozik zöldes árnyalat, a pattanásos orjukából tüsszentés közötti zöld és lakütések, sárkány hívnyó, tankönyvnyi esete. Valószínűleg halálos, felírtam egy második adagból szemdol kúrát, de lehet, hogy ez nem lesz elegendő. Ezért felírtam még egy eufória elixírt, hogy megkönnyítsem a beteg valószínűleges távozását. Meg kell tisztítanom a felszerelésemet, nagyon fertőző. Gomb. Nem probléma. Levioso. Így már probléma. Accio. Ezek így magától csak a helyére ugrottak? Viszont itt is 5-nek kellett volna legyen, ha minden igaz. Szóval kell még legyen itt egy labdának valahol. Revelio.
kacsába gurulhatott az utolsó labda. Revelio. Nem, itt van még egy harmadik is. 4-es. Accio. Viszont az utolsó labda valahova elgurult. Revelio. Hiányzik az Revelio. 5. labda. Colto. Accio. Gondoltam, hát ha véletlenül valamelyikre ráugrik. Revelio. Logika azt kívánja, hogy ha tényleg elgurult, akkor errefele a dombon lefele fog jönni. Na jól van, skacok. Úgy látom, az utolsó labda elveszett, úgyhogy megyek tovább. Elég idegesítő egy bug, de... Várjunk csak. Revelio. Azt látom, hogy oda kellene. Arra gondolok, hogy talán láthattam a sebből az utolsó darabját is a próbának. Revelio. Még egy utolsó revendió. Nem, ezt úgy érzem, teljesen bebagoltuk valahova. Hello? Nem, valószínűleg nem. Ma valószínűleg nem Fortnite-ozunk.
Álljunk csak. Itt van ez a Merlin próba, ahol ide kell áthúzni a golyót. Na, mi ez a villogás? Mi volt ez? És akkor a depulzóval ezt meg tudjuk csinálni, ha minden igaz. Jó, ez ennél rosszabbul nem is jöhetett volna. De talán a kapun... Revelio. Na. Csináld már. Az a baj, hogy bezáródik a kapu, hogyha nem vagyok ott. Most kellene kinyissam. Accio. For delivering those potions. Na, jól van, menjünk tovább. Will make mine and my clients. Ezek a Merlin próbák a legnagyobb mumusai. That's it. Itt vannak a pillangók. Mindjárt megtudjuk, milyen jutalmat ad. Come to think of it, Mum. Nem ide akartam jönni. Revelio. Az mit jelz vajon?
tudom, hogy egy plot kell keressek. Ott van mi. Itt is van. Confringo! Jó. A 31-es szintű lápitról kicsit nehéz lesz még. Ennyi mellém lép és meghalok. Ez így esélytelen. Seems a pleasant enough little place. Megnézem, visszaszpónolta a golyó. Igen, visszaszpónolt. Akkor még egyszer megpróbáljuk. Meglett, és most át kell rögtön a hídon. Nagyon elszúrtam, de talán belelepül. Alan himself would be proud. Na, megvan az új megvizsgálva. Az előző is meg lett volna amúgy, hogyha nem pagolnak be a... golyóink. Akkor nem tabolunk, hanem visszatérünk. Nem, az ősi mágia aktivitást szeretném megnézni. I'm going straight. Abandoned long ago, no doubt.
Confringo! Confringo! Revelio. Mondtam ide. Caborso. Accio. Accio. Akkor nekifutásból megpróbálok átugrani. Vagy innen fel. Vagy... If only Professor Fig could have seen that. Majd teljesítetted. És akkor átmegyünk a hold fényes részre. Mit kell itt használni? Vagy lehet, hogy kell majd ide jöjjek. Na mindegy, visszagyors utazunk a Oxfordba. Nem tudom pontosan hol tartozkodik Madame Kogava, de megtanít nekem egy varázslatot, úgyhogy tökéletes lesz. De az, hogy honnan szerzek taknyot, az nagyon jó kérdés. If I could undo all that happened that day, I would. Örülök neki, hogy sikerült a lehetőleg messzebb hopponálnom tőle. All I can say is I just know we're going to see who can stay up the latest. Sleeping draft should ensure my victory. De nem mutatja a térkép már Madame Kogavát. We stayed up almost the entire night the other week talking about the
Ja, gondolom azért nincs itt, mert éjszaka van. Revelio. Nem tudok vajon várakozni? Mindjárt kiderítem. Vagy elmegyünk Gallik professzor órájára. És akkor Gallik professzor nappal meg fog jelenni. De azért... A legfontosabb... Na, ami küldetéseket látok így a térképen, meg fogok csinálni. Most megint átállunk a kis küldetésekre. Haladtunk ma már eleget egy próbatétellel. Hogy felgyorsítsam az idő múlását. Térképet megnyitva meg kell nyomni az F gombot. Protego! És akkor most elméletileg délelőtt van. Túl voltunk egy órán, és akkor most kell beszélni a professzornőrrel. I've completed my assignments, Professor. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecat tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. Jól emlékszem, ez volt az első, amit a Roniknak When executed correctly, you should be able to pick up boulders as though they were sprigs of sneezewort. Puss és pött. És állítólag ez a sziklákat is képes lesz felemelni. Well done! Feel free to practice Wingardium Leviosa here in the greenhouse. És akkor a Levioso helyett jött a Wingardium Leviosa be. Great's out for you in the next room. You're a natural. És akkor ezt még mozgatni is tudom. És ez egy újabb megoldása lehet egy másik mellénkapunak. Wingardium Leviosa. És ki hitte volna, hogy ezek alatt főzetek vannak. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. What are you up to now?
Köszöntem a segítséget. Akkor most elmegyek a másik küldetésre. Hogy visszamegyünk Madame Koglavához, hogy megtanítsa az áresztó momentumot. Majd foglalkozni fogunk az összes kis küldetéssel. Welcome back. Have you Reporting back, Professor. Assignment's all finished. Well done. Shows good discipline. Wisdom is a golden snitch, as they say. And you're proving a skilled seeker in that regard. Let us practice a restore momentum. A charm, incidentally, created to stop quaffles from plummeting straight to the ground during a Quidditch match. Precise, deliberate movements. Na, a T varázslatot megnyomva, ez egy pár másodpercre megállítja a tárgyakat. I recommend practicing your... Jaj, nem. As much as possible. That's it. Keep it up. Na, már Madame Koglavá második szintű küldetése is megvan. Úgy érzem, itt az ideje körülnézni a térképen, hogy hol vannak különböző küldetések. Itt nem jelez. Ezen a helyen jelzi a könnyű mintegy küldetést. Itt nem jelz küldetést. Itt se jelz küldetést. Itt sem. És itt sem. Szükségszobájába továbbra sincs. Úgyhogy akkor jöjjön el. Protego! Utána elmegyünk, megnézzük a sepli fejlesztést. Gondolom, amit hallottam. Muggle school is so dull compared to Hogwarts. Teljesen véletlen megtaláltam a következő kulcsot. It's tradition in my family. Fú, ezt elföltem. Késő. Még nem, de most ment. Most fog átmenni szerintem. A hangját kellene figyelni. Oké. Megvan a harmadik hátélme is.
Revelio. Miss going flashes. És megvan az Azkabanban az összes mindent róla. I really have made a mess of things. A Bloom mit akar. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds a rather complicated way to simply avoid carrying your books. Possibly. But where's the fun in simplicity? New charms and spells have to come from someone. Why not me? I collect the books and remove the charm myself. Except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Na, rendben. Összegyűjtjük. Nem kell ide más, csak az Accio bűváj. Tökéletes. I'm going to have to use Accio to get to those books. Accio! Got it. Only 4 more to go. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Azzal a nevetséges főtetekből látletjével kikettültem az üstemet és kezdhettem minden előről. Micsoda csapás az a fiú, azt hiszi mindent tud a bájicalakról, és kísérletivel mindig megszavallja Sharp professzor óráját. Teljes bizonyossággal ki lehet jelenteni, hogy nem Weasley professzornak a öccse lenne, már végig kicsapták volna. Ott már megint süt valamit vacsorára, kezdem egyre jobban megkedvelni, amit készít, bár még mindig jobban szeretem a húspástétomot. Amúgy nagy tahók voltunk, elolvastuk a lány naplóját. Any spell. Why can't students see that? Accio! Van itt egy Revelio. Arresto momentum. Rossz komp. Accio! Megvan a harmadik könyv is. És van itt egy Revelio. Revelio! Itt. Ott van a következő repülőkönyv. Gondolom egy megadott útvonalat követnek, szóval ha itt várok, akkor Accio! meg is van. Revelio! Az az lenne, vagy ez az egy ilyen házkulcs? Ez egy házkulcs. Jól van.
Akkor ezt is csináljuk tovább. Got it. Na és akkor kellene az utolsó könyv is. Revelio. Reading can be as magical as any spell. Why can't students see that? A fenti részen a könyvtár ezen részén nem voltam, és ott is van. Accio! That's the last book. Now to take them back to Cressida. Na, skacok, már megértem, mert ezzel a plusz küldetéssel szereztünk egy házkulcsot is. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief! Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading. Pillanat. It's a relief to finally have an answer as to why. Na. Lássuk csak a további küldetéseket. Világtérkép. Itt a világtérképen 3 küldetést mutat. Mind a 3-at felső Roxfieldben. Úgyhogy el fogunk oda menni. Azon túl Roxfielden most újra megnyílt a küldetés, úgyhogy most ez lesz a következő helyszín. Ide fogunk gyors utazni. Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. I truly appreciate all of your help. A sepli fejlesztés 1000-be kerül, de most már szereztünk annyi cuccot, hogy el tudom adni. Ez a köpeny erősebb. Ez a ruha erősebb. A köpeny gyengébb. Ezüst keretes szemüveg az jó lesz. Kesztyű jó lesz, ha megtartom. Ez a gyengébb. Ez a sapka valami ocsmány.
Inkább a kékkesztyűt tartanám meg, és abból is a 27-est. Az iskolai talán nem kell. Sivatagi nomád sál, ez egész jó. Eladtam mindent, és akkor tudunk csinálni egy seprűfejlesztést. You'll be thrilled with that broom, I promise you. I must tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again? There's another course near Arendelle that Miss Razor's mastered. If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you? Sounds as if you're really outdoing yourself. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent success was only the beginning of what I can do for broom flight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. What are we looking for today? Thanks for stopping by. Hope to see you again. Na, világtérkép kell nekünk. Ide a legközelebbi az Canterbury, ha jól látom. Itt az a hírhet troll, ami ellen megküzdöttünk az előbb, és nem tudtuk legyőzni. De innen elindulunk oda a seprűháton. Revelio. I'll have taken your life before you even realize it's gone. The Ministry ought to relax their feelings towards the dark arts. Semmi, azt hittem. Meg van ez az állósabb, igen. Here we are. Mr. Weeks wasn't wrong about the mountain views. If it isn't the fastest Hufflepuff. Ide nincs valami gyors utazási pont a környéken, hogy ne kelljen. De itt. Jó, Iron Térbe bejövünk, skatok. Nincs messze, csak ne kelljen legközelebb gyors utazási pontot. I should investigate. Revelio! Ott van mi. És itt is van egy küldetés.
Tehát akkor azt is fel fogjuk venni. You'll enjoy your time in Irondale. Shame about Revelio. Hello, nice to meet you. Oh, hello. The name is Porrick Haggerty, and this is my shop. What may I help you with? I'd like to ask you about your shop, if you don't mind. Certainly, that'd be fine. What would you like to know? What do you have for sale? What can I help you with today? Hát, nincs trolltaknya. Glad you were able to stop by. De ilyen alapanyagféléket árul. Van itt egy küldetés. Oh, how I love a good puzzle. De add el a Twiddley-vel még nem foglalkozunk. Oh, here's a pleasant surprise. Mit kellene így csinálni Merlin próbájába? Revelio. Itt látok valamit, az biztos. Itt vannak ilyen golyók. Ezeket el kéne juttatni valahova? Revelio. Merlin próbájának a helyei általában zölddel villognak. És közel vannak a Merlin próbájához. De én itt most semmi hasonlót nem látok. Fascinating, truly fascinating. Jól van akkor. Aha, itt van. Nem, ez ilyen szárnyak. Amire még gondolni tudok, az itt fent a világító toronynál. Ezt kellene, de mit kellene csinálni velük? Gondolom el kell akkor pusztítani őket. És akkor kellene még valahol ilyesmiknek legyen. Legalábbis gondolom én kell még valahol ilyennek legyen. Ha onnan indul és erre jön el, akkor talán még így a vége fele lesz valahol. Azóta is hát egy olyan 3-3,5 órásra tervezem most ezt a videót. Most, hogy nem nyílja ki a hátam az ülőhely,
most egy fokkal jobb. Most tudok játszani anélkül, hogy bármi lenne. Milyen hétvégi programok vannak, amitől kiégett az agyad? Megvannak. These Merlin trials won't get the best of me. Sikerült a következő Merlin. Igazából ezek a Merlin próbák ilyen kutató vackok, de elég sokat kell kutatni. Tetszik az új stricis palástom? Hát még nem. Ez ilyen teljesen stricis. Kockás lila. Professor Hallam was carrying some powder. Na, találtam világos alvóruhát. Hello, Imelda. So, another trial? Of course it's another trial. And you'd better be taking part. Na, lássuk csak. Does this mean you've changed your mind about me? Well, you're a step up from the good-for-nothings who usually challenge me. While they sit around and hope to be the best, I put in hours of practice. No one sets records by wishing for them. And I need strong competition to stay on top of my game. Are you going to try to beat my flying record or not? Na, mégse olyan komolydekáros, mint aki... Strong competition? Could that have been a compliment, Imelda? Go ahead, believe what you want. Makes no difference. Compliments make people soft. No one goes round telling me I did a fine job. Do I care? No. I say I'm the best and that's all I need. So please, try to beat my record, 5th year, and don't be disappointed when you lose. I'm ready to fly. Finally, a decent challenge. Legutóbb elsőre sikerült. I'd say that was acceptable. Na. Brilliant. Nagyon fontos, hogy nem hagyhatunk ki ellenőrző pontot. I'm getting the hang of this. Rossz gomb. Brilliant. Made it.
még egy ellenőrző pont, mert éppen, hogy csak meg lesz. This is rather fun. Na, legyőztem Imeldát újra. You've improved, I must admit. That was a bloody good run. Be careful. Earn a reputation for talent around here, and some people get put out about it. Sounds like you're speaking from experience. Yes, well, I am. Anyway, you didn't do abysmally. I can't deny that. But you'll not have the same luck on the South Coast course. You said your reputation for talent put some people out. Like whom? If you must know, I've had to deal with jealousy from members of my own house. When we were first years, Nerida Roberts and I spent loads of time on our brooms, pledged to fly every day. As my skill on a broom grew, rapidly I might add, Nerida suddenly didn't have time for flying practice. I tried to give her pointers, but she didn't have the natural ability I did. Clearly, she was jealous. Poor thing spends all her time now dawdling by the lake, obsessed with mer people. Won't even learn to swim. I refuse to downplay my talents to coddle someone else's fragile ego. Anyway, I need to ready the next course. Stop by when it's ready, if you can handle it. We'll see, won't we? Till next time. I half expected you to back down. Rest on your laurels. See you at the South Coast trial, if you don't lose your nerve. To race this course again, visit the podium with the leaderboard, where you can start the race and check your time. Kicsit nagyképű, de azért nem rossz ember. Another successful flight. I should let Mr. Weeks know. Na, szevasz Mr. Stone. Este majd belépek én is a Steam-edbe, ha Steam-elsz. It must lead to something grand. Excuse me, madam. I thought I heard you say something. Yes, indeed. Talking to myself again. I find myself to be quite the engaging conversationalist since my husband passed. Madam Althea Twiddle, pleased to meet you. Nice to meet you too, Madam Twiddle. You know, you might be interested in this. You young people love this sort of thing. My husband often ruminated on the mysterious statue just outside our hamlet. Some sort of archaic puzzle involving vases, he would insist. I stumbled upon it today when I had a burst of energy and extended my morning constitutional a bit longer than usual. An archaic puzzle. Sounds fascinating. You see, I suspected you'd be interested, and wait till I tell you about the rumours surrounding this particular puzzle. My husband Greville insisted that solving the puzzle would reveal a magical challenge of sorts. The man was intrigued by everything. He was about to try and solve it himself when... Perhaps you could take a look. I'd be rather interested to hear what, if anything, you find. If I happen to see it, I'll have a look. Ah, the spirit of youth. I do hope you'll be able to solve the puzzle. If not for me, then in Greville's memory. Remélem pont olyan nehéz, olyan magas szintű küldetés lesz, mint mikor az elején. I should look into the statue Madam Twiddle mentioned. És itt közvetlen van még egy másik Merlin próba is. I know a Merlin trial when I see one. Mysterious and a bit unsettling. What to do? Nincs elegendő májvám. Nem tudom mi az a májva, ami ehhez kell, de... Majd kiderül.
Biztos fogok találni valahol. This looks like the statue Madame Twiddle mentioned. Why are there so many vases? I suppose I should try to find all the vases. I think there should only be a few more vases. Egyenlőre 17 van meg. Revelio. Ott a 19. Confringo. I'm nearly finished. One more vase. Revelio. Ott az utolsó. That's it. I should tell Madame Twiddle about what happened. Megjelent egy aréna. Wingardium Leviosa. Arresto Momentum. Arresto Momentum. Confringo. Confringo. Should think they felt that in London. Wingardium Leviosa. Confringo.
nyilván megvan. Hány hullám van? An intruder! You won't survive this, my young friend! Confringo! Wingardium Leviosa! Confringo! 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 Up for a bit of dying, are we? You don't believe you can defeat me, do you? Vissza felföldre. Nehéz így hullámokba, az biztos. Nem volt egyszerű, de igazából nekem csak ki kellett derítenem azt, hogy mi volt itt. Úgyhogy látogassunk meg a madamot. Azért is szeretnék ma hosszabb Harry Potter streamet, mert... There's no telling what lies in wait for me in there. Holnap nem fogok ráírni. Egyáltalán. Kedden igen, de holnap egyáltalán nem fogok. Mrs. Twiddle, your husband was right. The statue was part of a puzzle. Oh, really? How exciting! Yes. I had to destroy a number of large vases, and that seemed to activate some sort of charm on the statue. Well done! Oh, I miss having someone like you around with a thirst for knowledge and a quick mind. Well, my curiosity has been satisfied. Thank you for that. Who knows what I'll encounter on my next constitutional? Oh, my husband would be so pleased to know he was right about that statue. Na. Viszont most már tényleg 3 órája tart, úgyhogy ezt a mait abba hagyom. Köszönöm, hogy itt voltatok. Legközelebb innen fogjuk folytatni. Kedden és szerintem ezzel fogunk játszani. Ha minden jól megy, 4 fele érek haza. Szóval egy 5-től 8-ig szeretném csinálni. Megcsináljuk a 3 kis küldetés felső Roxfortnál. Utána visszatérünk a Roxfortba a fő küldetésekre. Még egyszer köszönöm, hogy megnéztetek, majd legközelebb folytatjuk. Na, sziasztok!